Szeretettel köszöntök mindenkit, Németh Éva vagyok, a Látássérültek Regionális Közhasznú Egyesületének elnöke. A mai napon az önkéntes diákoknak szemléletformáló tréninget tartottam, amiben nagyon fontosnak tartom azt, hogy már fiatalkorban megismerkedjenek a különböző fogyatékossággal élők életvitelével. Jelenleg én, mint 15 éve látássérült vakként ezt a szituációkat, helyzeteket ismertettem meg velük. Főleg a legfontosabb dolgot, hogyan kommunikáljunk egy látássérülttel, hogyan keltsük fel a figyelmét, hogy tudja, hogy neki beszélünk, hogyan segítsünk egy látássérültnek, és bemutattunk egy látóvezető technikát, majd egy helykeresési szituációban bekötött szemmel egyik nagyon talpra esett kis hölgy segített nekem. Ez fontos is, hogy mivel az emberek sokszor próbálnak nekünk segíteni, de nem megfelelően, szívesen fogadjuk a segítséget, és örülünk, hogy a diákok ennyire lelkesen fogadták a jó segítő technikákat. Fontos az esélynapon, hogy a fiatalok megismerkedjenek a különböző fogyatékossággal élőkkel, ezáltal ők is társadalmilag érzékenyebbé válnak, nyitottabbá válnak felénk, fogyatékossággal élők felé, és rájöjjenek arra, hogy a mi életünk sem sokban különbözik, mint az övéké, mi is ugyanúgy éljük a hétköznapjainkat, koncertre járunk, moziba járunk, szórakozunk, vannak életviteli nehézségeink, de megpróbáljuk ezt maximális önállósággal tenni.